Jó napot kívánok! First of all, let me thank profoundly the Fokent Nokent NGO, and particularly the 4 dynamic ladies, Judith, Martha, Sylvia and Kata. Először is szeretném megköszönni, hogy meghívtak a Főként Nőként szervezetnek, Juditnak, Mártának, Szilviának és Katának. These dynamic ladies have organized this wonderful program whole day, and they were kind enough to invite me to talk on understanding one's own self and how we can be happy. Köszönet ezeknek a dinamikus hölgyeknek, akik ezt az egésznapos programot összehozták, és azért hívtak meg, hogy az önmagunk megismeréséről beszéljek, illetve arról, hogyan tudunk boldogok lenni. I'm sure after this wonderful performance, your spirits must be very high to talk on little more serious issue. Ezután a gyönyörű, szép előadás után most egy kicsit mélyebb, komolyabb témáról fogunk beszélni. So I think I would like to start before all of you, and I would like to thank you profoundly for your presence this afternoon. Szeretném mindannyiótoknak is megköszönni itt a ma délután a jelenléteteket. So first of all, I would like to talk to you to understand that who we are, who am I, who you are. Először is arról szeretnék beszélni, hogy megértsük magunkat, hogy kik vagyunk mi vagyunk mi. You know, when we go out and buy a cellular phone or we go and buy a computer, we get a big manual with it to understand its functions. And we spend a lot of time in going through that manual, understanding all the components and all the functions of that system. Elmegyünk, veszünk magunknak egy mobiltelefont vagy egy számítógépet, és kapunk vele egy nagy kézikönyvet, ami elmagyarázza az összes összetevőjét, illetve a mindenféle működését ezeknek a készülékeknek. But we rarely spend time on understanding our own self. We take ourselves for granted. De ritkán vesszük az időt, hogy önmagunkat értsük meg, önmagunkat úgy vesszük, mint valami kész dolgot, valami magától értetődőt. We are the most miraculous creation in this universe. The human being is the most developed form of life. A világegyetem legcsodálatosabb teremtményei vagyunk mi, az életnek a legkifejlettebb formája. And if you believe in the Creator, I think we are the second most important creator after the Creator. Ha pedig hisztek a teremtő létezésében, én úgy gondolom, hogy a teremtő után a második legfontosabb teremtők mi vagyunk. Look at the human creations. We create beautiful cities, these beautiful buildings, beautiful aircrafts, beautiful submarines, beautiful computers. Look at the creative power of human beings. Nézzük az emberi lényeknek, az embereknek a teremtő erejét és a gyönyörű teremtményeit, a repülőgépeket, a hajókat, a számítógépeket, az épületeket. So the first of all, I would like to say that we are the second most powerful creator in this universe after the Creator. Először is azt szeretném mondani, hogy a teremtő után a második leghatalmasabb teremtők mi vagyunk ezen a világon. Now let us understand who we are. Próbáljuk most megérteni azt, hogy kik vagyunk mi. You see, I call it not human body, but human constitution, because our being, the human being, has many layers on it, which I will explain to you in a few minutes. Nem is az emberi testről szeretnék beszélni, hanem valami olyasmiről, amit úgy hívok, hogy az emberi alkotmány, ami nagyon sok különböző szintű dologból áll össze.
First of all, let me tell you, when somebody asks me what is this, I will say this is my hand, isn't it? Hogyha valaki megkérdezné, hogy mi ez, akkor azt mondanám, ez az én kezem, nem mondanám? If I ask him what is this, he will say it is my body. Hogyha megkérdezne engem, hogy mi ez, azt mondanám, ez az én testem. Is that correct? Ez így helyes? If somebody says, what is this? I'll say it is my chair, isn't it? Ha valaki erről kérdezne, azt mondanám, ez az én székem. Nincs ez így? And somebody says, what is this? This is my jacket, no? Ha pedig azt kérdezné valaki, azt mondanám, ez a zakóm. So what is the difference between the body and jacket? It's my body, my jacket, my chair. Mi a különbség a testem és a zakóm között, vagy a székem között? We are using possessive pronoun for expressing these words. Possessive means somebody possesses it. Somebody is owner of it. Mi a birtokos határozót használjuk, és ez pedig arra utal, hogy valaki ezt birtokolja. So there's somebody who is owner of our body. Do we know that? Valaki a tulajdonosa a testünknek. Tudunk erről? Body is not me. We don't say it is me. We say it is my body. A test nem én vagyok. Azt mondom, az én testem. So let's go a little bit in this path and let's talk about the human body first. Először akkor vegyük ezt a részt szemügyre, beszéljünk először a testről. This human body is the most miraculous creation in this universe, with trillions of cells inside our body. Az emberi test a természetnek az egyik legcsodálatosabb teremtménye. Több milliárd sejtből áll össze ez a test. You know, whatever we eat fruit, we drink milk, we eat bread, whatever goes inside our body, it is all inanimate, but it becomes animate. It turns into blood, flesh, bones. How? Élettelen dolgokat fogyasztunk, kenyeret és almát, ilyesmit, és ez mind a formát ölt a mi testünkben, annak részévé válik. Is there any machine in this world which can turn bread and milk into blood and bones and a conscious being? Van-e olyan varázsló ezen a világon, aki a kenyeret csontokká és emberi testét tudja változtatni? And when the body needs food, it makes you feel hungry. When it needs water, it makes you feel thirsty. Amikor a test az ételnek a szükségét érzi, akkor éhséget kelt benned. Amikor vízre van szüksége, akkor pedig szomjat kelt benned. And when it needs rest, it makes you sleepy. Amikor pedig pihenésre van szüksége, akkor álmosságot hoz. It's a very intelligent constitution of human being. Egy nagyon intelligens alkotmányról van szó, amit emberi lénynek nevezünk. And you see this conscious living body creates these inanimate hair which you can cut, nothing happens to them. Ez a Inanimate hair. Ez a nagyon intelligens szervezet, ez az élettelen hajat is létrehozza, amit levághatunk. So body is a very miraculous mechanism, the most miraculous mechanism ever created in this universe. A test a legcsodálatosabb valaha teremtett mechanizmus ebben a világegyetemben. But do you know, the body is the weakest part of the human system, despite all the miraculous qualities it has. De tudjátok el, hogy az emberi rendszerben a test a legsebezhetőbb alkotóelem. The weakest part of the human system. Az emberi rendszerben a leggyengébb alkotóelem. This huge big body is controlled by small senses. Your five senses of perception, five senses of action, your eyes, ear, nose, tongue, touch. Imagine a person does not have any one of these senses. What happens to him? Ezt a nagy, hatalmas, életteli tested a legapróbb érzékek irányítják. A látás, a szem, az ízlelés, a tapintás, a hallás. So this big, huge body,
without this sensage is like a vegetable. It cannot do anything at all. Though it is a miraculous creation, but it is helpless. Ez a nagy hatalmas test, ezek nélkül, az apró érzékszervek nélkül, ez olyan, mint egy zöldség. Igazából nem képes semmire ezek nélkül. When a person grows old and he is not able to see properly, not able to hear properly, look at his plight, how helpless he becomes. Ez egy idős ember esetében, aki már nem lát, vagy nem hall jól, nézzük csak, hogy micsoda nehézségeknek van kitéve. So the five senses of action and five senses of perception, they control this human body. Az érzékelés 5 szerve és a cselekvés 5 szerve, ezek uralják az emberi testet. But the senses are not that powerful either. They are the second weakest part of the human system. De még az érzékek se olyan nagyon erőteljesek, ők a második leggyengébb láncszem az emberi rendszerben. You see, each one of our sense is controlled by our mind. If our mind is not there with the sense, your sense will not be able to function. Minden egyes érzékszerved, az elme, az értelem irányítja. Hogyha nem lenne mögötte elme, akkor ez nem tudna működni magától. At this moment you are listening to me. Your ear is there, but if your mind is not here, you will not be able to listen to me. Most engem hallgattok, és a fületek, ha csak a fületek van jelen, de az elmétek nincs jelen, akkor nem tudjátok, hogy miről beszélek. It is the mind which sees, it is the mind which hears, it is the mind which tastes, it is the mind which perceives the touch. It is not the sense, it is the mind which controls each one of our senses. Az elme lát, az értelem érzi az ízeket, és az elme hall vagy tapint. If you think for a second inside yourself, you realize this is the way we operate. Hogyha ezt végig gondoljuk egy pillanatra, akkor rájövünk, hogy ez így van. Sometimes you are sitting in front of a television for 10 minutes. You are watching the TV, but you don't know what has been going on there because your mind is not there, though your eyes are there. Néha 10 percig is nézzük a tévét úgy, hogy fogalmunk nincs, hogy mi van a tévében, azért, mert nincs az értelmünk jelen. And you know, human mind, where does it exist? We don't know. Nobody knows. És az emberi elme az hol létezik? Igazából nem tudjuk, senki sem tudja. The brain is not human mind. Brain is only an instrument at the disposal of mind. Az agy, az nem az értelem, az nem az elme, az egy eszköz az értelem kezében. But this mind, which is practically very subtle, it exists, but very, very subtle. You can't feel its existence. Is very volatile, very powerful. Ez az elme, ami egy nagyon finom létező, egy megfoghatatlan létező, ez nagyon erőteljes, és ugyanakkor szintén nagyon sebezhető is. You know, this is the fastest traveling thing in this universe. In a second you can be on moon, another second on the Mars, third second in Antarctica, fourth second in Budapest, and fifth second in Paris. Ez a leggyorsabb jármű is a világon. Egy másodperc alatt a Holdra visz minket, vagy Párizsba, következő pillanatban pedig Londonba akár. And this is the only thing in this universe which defies time and goes back in time. You can go back in your childhood with your mind. És a világegyetemben ez az egyetlen dolog, ami le tudja győzni az időt, ami visszafele is tud menni az időben, nem csak előre. Nobody is capable of reversing the process of time, but mind can go back in time. Senki nem tudja az idő folyását megfordítani, de az elme az képes az időben visszatérni. It is the mind which can make you cry within a fraction of a second. It can make you laugh. Az elme az, ami sírásra késztet egy pillanat tört része alatt, vagy pedig meg is nevettet. Sometimes you have everything with you. You have a house, you have a car, you have good clothing, you have enough to eat, but with your mind you might feel miserable and start feeling distressed. Just
with imagination in the mind. Néha megvan mindenünk, van egy jó autónk, egy szép házunk, a ruhánk szép, és minden rendben van. Mégis az elménk az szomorúságot tud teremteni csak az elképzelései, a gondolatai által. So the mind needs to be checked, because it's like waves in the ocean. It keeps flowing all the time. It slips and goes away. It never stops. Az elme az olyan, mint az óceánnak a hullámai, folyamatos mozgásban van, ez nem áll meg soha. There's an inbuilt mechanism in our constitution itself to control the mind, which is even higher than the mind. Van egy ősi mechanizmus a mi rendszerünkben az elme ellenőrzés alatt tartására, ez az elménél is magasabb létező. It is called intellect. Ezt úgy hívjuk, hogy az intellektus. You all the time interact, your mind all the time interacts with your intellect, all the time. Az elme az folyamatosan kapcsolatban áll az intellektussal. Like you want to eat sweets, then your mind will say, no, you are diabetic patient, you should not eat. Például megkívánsz egy édességet, de azt mondja az elméd, ne edd meg, mert neked ez a diabétesz van. You want to do something, mind will say no. Mind will say you do it, but then your intellect will say no, it is not legal. I should not do it. I can have punishment if I do this. Valamit kedved van megtenni, de az elméd így szól, ez nem legális, ez nem törvényes ez a dolog, ne tedd meg, mert különben büntetést fogsz kapni. Every second of our existence, the mind and the intellect, they interact with each other constantly. Létezésünk minden pillanatában az intellektus és az elme egymásra had oda-vissza folyamatosan. And our intellect also percolates down to our senses. To our senses, it goes down to senses. És az intellektus az lemegy egészen az érzékszervek szintjére is. For example, if you look at this, how do you recognize it's a chair? Because there's an intellect part which comes with our sight. When as soon as you look, you recognize it's a chair. Ha meglátjuk ezt a dolgot, akkor hogyan jövünk rá, hogy ez egy szék? Erre úgy jövünk rá, hogy ez az intellektusunkban rögzítve van, ez az elképzelés. You see various trees and flowers. You are able to distinguish them. This is an orange tree, this is a pineapple tree, this is a banana tree, this is a rose flower, this is a lily. How do you? Because with the sight, the intellect comes down and enables you to recognize. Hogyan különböztetjük meg egymástól a növényeket? Ez egy körtefa, egy almafa, egy liliom vagy egy rózsa. Ez úgy, hogy az intellektus gyakorol hatást az érzékszerveinken keresztül. So the intellect controls you, tries to control your mind. It doesn't succeed all the time, but it tries to control your mind and keep it within the areas which are good, within the areas which you are supposed to be acting. Az intellektus próbálja ellenőrzés alatt tartani az elmét ilyen módon, és orientálni abba az irányba, hogy azt tegyük, ami jó, amit tennünk kell. But as I told you, it tries. It doesn't succeed all the time. Sometimes the mind overtakes and continues to behave as it wants to behave. Ahogy mondtam is, az intellektus próbálja ellenőrzés alatt tartani, ez sajnos nem sikerül, az elme az sokszor kiszabadul az intellektusnak az irányítása alól, és úgy viselkedik, ahogy ő akar. Then there is a layer above intellect in our constitution, which is called ego, aham, in Sanskrit. Van az intellektusnak egy része, amit egónak hívnak, vagy szanszkritul, úgy, ahogy mondta. Ego is very dominant in every one of us. You feel hurt immediately. Oh, this man did not addressed me in the right person. Oh, he ignored me completely. You feel hurt. You feel disturbed inside for no reason, but just because of this ego which comes out. Az ego az így nagyon-nagyon erőteljes uralmat gyakorol. Egy pillanat alatt nagyon meg tudunk sértődni, hogy nem úgy viselkedik velem ez az ember, ahogy kellene, és így tovább.
intellect fails there. The ego dominates. You will see every day, every moment in our life, we are driven by our ego. Minden percben, minden másodpercben az életünkben ez az ego irányít az intellektus mellett, vagy helyett. When you see your neighbor wearing very beautiful clothes, you see, what does he think? I can also wear more beautiful. Let me go to the shopping mall and buy better clothes. It's driven by ego. Hogyha látom a szomszédot, milyen gyönyörű ruhába jött ki ma reggel, akkor azt mondod, fú, én nekem tud jobb ruhám lenni, most elmegyek és veszek egy még szebb ruhát ennél. Ez mind az ego irányítása. As a student, you talk to a professor. You say, no, you have done something, this is not correct. He says, what does he think of himself? I am a professor, I have done doctorate. I know everything. What does he think of himself? This ego comes out in variety of forms. Tanuló oda megy a professzorhoz, és azt mondja, hogy valami nem helyes dolgot tett professzor úr. A professzor azt mondja, hogy jön ő az, hogy nekem egyáltalán bármit megmondja, hogy viselkedjek. Ő csak egy tanuló, én pedig egy milyen nagy professzor vagyok. So this is the next layer of the human constitution. Ez egy átvilágítása volt az emberi alkotmánynak, az emberi rendszernek. Do you feel it when I'm talking to you? If you contemplate inside you, you can feel all these layers. Érzitek ezeket a rétegeket, hogy ahogy beszélek, tudtok ezzel azonosulni, amiket mondok? The body being controlled by senses, senses being controlled by mind, mind being controlled by intellect, intellect by ego. A testet az érzékszervek irányítják, az érzékszerveket az elme, az elmét az intellektust pedig az ego. And as you move forward, you will also notice that the bigger the thing is, the less powerful it is. The subtle and finer elements of human constitution are more powerful. Észrevehetjük azt is, hogy minél nagyobb egy dolog, annál kevesebb ereje van, és minél kisebb, illetve minél finomabb a működése, annál nagyobb hatalma van a viselkedésünk, az életünk felett. Which is also true in other ways of life. Let me give you another example to make it clear. Ez igaz az élet más területein is. Hadd mondjak még néhány példát, hogy ezt megvilágítsam. Like eating food is very necessary for us. But food is gross, you can touch, you can see, you can smell. Az ételnek a fogyasztása, ez nagyon fontos mindannyiunk számára. Ez egy fizikai dolog, amit megfoghatunk, megszagolhatunk. It's like our body, huh? Ez olyan, mint a testünk. But water is more subtle than food. It is more essential for us. Without food you can live for 2 months. Without water, maybe 1 week. Mi az, ami még fontosabb nálunk az étel számára is? Vagyis mi az, ami számunkra még fontosabb az ételnél is? Ez a víz. Étel nélkül el vagyunk hetekig, de napokig se bírjuk víz nélkül. And then, even compared to water, the air is very important. How many minutes can you live without air? And it is even more subtle and thinner than water. Ha pedig a levegőt nézzük, még fontosabb, mint a víz. Tulajdonképpen nagyon rövid ideig bírjuk csak levegő nélkül, és ez valami még finomabb, még megfoghatatlanabb, mint a víz. So as the things become smaller and more subtle, they become more powerful. Ahogy egyre kisebbek és kisebbek a létezők, és ahogy finomabbak és finomabbak, úgy egyre nagyobb az erejük, a hatalmuk. This is the way our body functions. This is the way the nature functions. Így működik a testünk, és így működik az egész természet. Now, we started our discussion with saying that who is the owner of this body? Because this is my body, this is not me. Somebody is the owner of this body. Who is that? Úgy kezdtük ezt az előadást, hogy ki ennek a testnek a tulajdonosa, valaki mindenképpen birtokolja, de ki az? Because even mind is, we say it's my mind, it's not me. Intellect is also my intellect, It's not me. Még az elme is, azt mondjuk rá, az én elmém, vagy az intellektus, az én intellektusom, ez nem én vagyok, hanem ez az enyém. Ego is close to the me, but it's not me entirely. It hurts you, eh? You feel hurt when ego is hurt, but it's not me. Az ego az még közelebb van az énhez, de még az se az én,
hogyha nagyon erősen megsértődsz, hogyha valaki az egódat megsérti, de ez még mindig nem te vagy. I'll come back to this, who is the owner, little later. Let me explain one more element, important element of human constitution. Meg fogjuk válaszolni a kérdést, de még egy dolgot szeretnék az emberrel kapcsolatban elmondani előtte. And this is called prana in Sanskrit, or breath in English. You can call it breath. Ez a szanszkrit prána kifejezés, vagy ahogy az angolok hívják, vagyis hát európaiak a lélegzetnek. The prana exists in our body in 5 different forms. A prána 5 féle formában létezik a testünkben. The prana is the source of energy inside us. It also connects us constantly with the rest of the universe. A prána az energia forrása a testünkben, és ez valami, ami összeköt minket a világegyetemmel is. The main prana is the one which we keep inhaling and exhaling from our nostrils. We feel it. This is the main prana, which inhales the energy from the nature. A fő prána az, amit az orrunkon keresztül be- és kilélegzünk, a természettől kapunk. When you keep seated in air-conditioned place for a long time, you feel something is missing and you go out and you want to breathe. What? Because you want to get the energy from the nature. Hogyha egy légkondicionált helyiségbe vagy nagyon sokáig, egy idő után ki akarsz menni, valami többet akarsz kapni a természet energiáját. That fresh air is full of energy. A friss levegő az tele van erővel. So this is the main prana which we do. Ez a fő prána. Then the second part of prana is called saman prana, which exists from this part to this part of our body. Saman prán az a testünknek innentől idáig tartó részében lakik. It helps us to take the food inside and take it down to the digestive system. Segít az étel befogadásában és a megemésztésében. We take it for granted how the food goes into the digestive tract. But when sometimes you ask a sick man, he can't gulp things, then he realizes there's something which makes it happen. Ezt egy magától értetődő folyamatnak vesszük az emésztést, de van valami, egy energia, ami irányítja ezt a folyamatot. And this prana is the one which converts this inanimate food into animate body parts. Ez a prána az, ami az élettelen élelmiszert élő testrészekké alakítja. These are the digestive fires which are created by this prana into our stomach. Az emésztő tüzeket ez a prána hozza létre a gyomrunkban. And then there's a third prana which is called apan prana. A harmadik pránát úgy hívják, hogy apan prán. Which exists in the lower part of our body here. Ez az alacsonyabb részében létezik a testünknek. This prana helps us in evacuation, taking out the waste from the body. Ez a kiválasztásban, a salakanyagok eltávolításában segíti a szervezetet. And it also keeps our sexual organs into good health. Ez tartja a nemi szerveinket is jó egészségben. Sometimes old people cannot evacuate, and they have to put anemia, all kinds of medication to enable to evacuate. Why? Because this prana becomes weak. Néha az idős embereknek problémájuk van a salakanyagoknak az eltávolításával. Miért? Azért, mert ez a prána, ez nagyon gyengén működik. And then there is a fourth prana in the body. A negyedik prána a testben. Which is called Vyan prana. Vyan means pervasive, existing everywhere. A Vyan szó azt jelenti, hogy kiterjedt, ami mindenhol jelen van. This prana originates from our heart and through the blood vessels goes through each and every particle, each and every cell of the body. Ez a szívből ered, és a minden egyes sejtjéhez eljut a testünknek. It keeps each cell alive. It's each cell full of consciousness. Ez tartja életben minden egyes sejtünket tele a tudatos tudattal. Sometimes, some parts of the body become numb. You cannot feel what is there. If you ask some sick person, some parts of the body become numb. Why? Néha elzsibbad egy testrészünk,
vagy egy betegnek teljesen elzsibbad valami, ez miért lehet? Because there are no consciousness in that part. That is, or lack of consciousness. Because the Vyan prana becomes weak in that part of the body. Hiányzik a tudat abból a testrészből, ez azt jelenti, hogy ez a Vyan prana, ez gyenge a testnek abban a részében. As we call it, the oxygen goes into various parts of the body through blood vessels. So the Vyan prana is something like that. It goes to each and every cell of the body. Olyasmi ez, ahogy az érhálózat elszállítja az oxigént a sejtjeinknek. And then there is a fifth prana called Udan prana. És az 5. prána, az Udan prana. Usually we have 5 senses of perception, 5 senses of action, and 5 pranas and 5 fingers in our hand, and 5 fingers in our feet. Van 5 érzékszervünk, 5 cselekvő szervünk, van 5 féle prána, 5 ujjunk van. And this Udan prana is the one which takes away the human soul out of the body at the time of death. Az Udan prana az a prána, amelyik a lelked elviszi a testből, amikor az ember meghal. So now we have come to the soul, the part which I was talking about, who owns this body. Most érkeztünk el a lélekhez, az, amiről akkor volt szó, amikor azt kérdeztük, hogy ki a birtokosa ennek a testnek. Some of you may not believe in soul because a lot of people believe that we are biological creation, we are made of molecules. Közületek sokan talán nem hisznek a lélekben, azt mondjátok, hogy mi biológiai létezők vagyunk, a molekuláknak az összessége. So let's go a little bit deeper into this part of the human constitution. Menjünk hát bele egy kicsit mélyebben ebbe az emberi alkotmánynak ebbe a részébe. If you can feel and agree with me what I said before, body, senses, mind, intellect and ego, then there's a next constituent of the human constitution which is called soul, which has been told on the same basis in all the ancient writings. Hogyha érzitek azt, amit mondtam, hogy abban van valami igazság, ahogy a rétegek felépülnek, a test, az érzékszervek, az elme, az intellektus, és az afölött is van egy létező, a lélek, amit minden ősi írás ugyanúgy ír le. If you agree with the 4, I think by law of deduction you should agree with the 5th, because it has been described in the same writings, both Greek and Indian. Ugyanúgy írták le a görög filozófusok, mint az indiai, az Indiának az ősi bölcsei ezt a létezőt, a lelket. But for example, even if you don't agree, let me give you some other examples to explain it. Még hogyha nem is értetek ezzel egyet, hadd hozzak példát erre. First of all, when a person dies, what happens to him? What goes out? Which renders this whole body, senses, mind completely useless. And body starts decomposing. Why? Amikor valaki meghal, mi az, ami elhagyja a testet? Mi az, ami a sejteket, a testet és minden teljesen haszontalanná tesz? Your breath stops. Megáll a lélegzet. Your complete body doesn't exist anymore. What happens? A teljes testnek a létezése végképp megszűnt. Mi történt? What goes out? Mi az, ami távozik? Something does go out, isn't it? Valami távozik? So our ancestors who were very wise, they told us this is the soul which goes out of the body. Az elődeink, akik nagyon bölcsek voltak, ők azt mondták, a lélek az, ami elhagyja a testet. Soul is like a foundation of the building. You take out the foundation from this building, it will all collapse in a fraction of a second. A lélek az olyan, mint egy épületnek az alapja. Ha ennek az előadó teremnek az alapját kihúznánk, akkor összeomlana az egész. So from this constitution of human being, when the soul goes out, everything else collapses. Ebben az emberi rendszerben a lélek távozásával minden más összeomlik. Let me give you another example. Hadd hozzak még egy példát. Let's go back in time to our own origin. Menjünk vissza az időben
a mi saját származásunkhoz. How we evolved into a fetus, how we became a child, how? Hogyan lettünk mi egy magzat, hogyan váltunk gyermekké? A small drop of semen which is inanimate develops into a fetus, how? Egyetlen apró sejtből hogyan lesz egy magzat, hogyan zajlik ez a folyamat? It's not only for us, but all living creatures. Ez nem csak mi velünk van így, hanem minden egyes létezővel. Our wise ancestors have told us that at the time of conception, the soul enters the process, and then the conception starts. Unless the soul enters, no conception can take place. A bölcs elődeink azt mondták, hogy a fogantatás pillanatában belép a lélek. Hogyha a lélek nem lép be, akkor nem történik semmi. And it is the power of soul which gradually makes that drop of semen into a fetus. A lélek ereje az, ami ezt az egyetlen sejtet egy magzattá fejleszti, alakítja. And then gradually fetus develops and we are born. És ez a magzat kifejlődik, és megszületünk. So the human process, human body is one part, the physical part consists of body, senses, mind, intellect and ego. This is the physical part of the body. A fizikai része a testnek összeáll a fizikai testből, az érzékszervekből, az értelemből, az intellektusból és az egóból. Even mind, intellect and ego, they are physical. They are very subtle, but they are physical, still physical. Az elme, az intellektus és az ego, ezek még mind fizikai létezők. Ezek nagyon finomak, de fizikai létezők. And the consciousness or soul is the non-physical part of the body. És a tudat vagy a lélek az, ami a nem fizikai része a testünknek. It is through the combination of the two that we develop as human being. A kettőnek a kombinációja az, ami emberi lényé fejleszt minket. Now let me explain this soul once again in another form. Hadd magyarázzam el még egy más módon a lelket. And we experience this every day, but we don't notice it properly. Ezt minden nap megtapasztaljuk, de mégis helytelenül fogjuk fel. Pass through those phases every day. Mindannyian átmegyünk ezen minden nap. After a while you will go back home, you will have your dinner, and then you will fall asleep. Egy idő után hazamentek, megvacsoráztok, és később pedig elalszotok. What happens during the sleep? Mi történik az alvás alatt? You see, this is another state of human soul. This world for you is destroyed. It doesn't exist anymore. Ez egy másik példa a lélekre, hogy ez a világ, ez teljesen megszűnik számotokra, egyáltalán nem létezik ebben az időben. Look at the power. This world doesn't exist for you at all. Micsoda hatalom ez, hogy ez a világ, ez teljesen megszűnik létezni. And in dream state, you create a new world of your own. Az álom állapotában pedig egy saját, teljesen új világot teremtünk. As vast as this world. Ami éppen olyan tágas, mint ez a világ. And you play a part in that world. You play a role in that world. És egy szerepet játszunk ebben a világban is. In that world you eat, you smell, you touch, you taste, you talk, you do everything. Ebben a világban ízlelünk, tapintunk, látunk, beszélünk, ugyanazokat tesszük. How do you do that when you are asleep? Hogyan tesszük meg ezt alvás közben? Who does that? Ki az, aki ezt teszi? So who does that? Ki az, aki ezt végzi? Did we ever think about it? Ezt valaha végig gondoltuk-e? The body is at rest, the senses are sleeping. A test pihen, az érzékek pedig alszanak. This is the power of human soul. Ez az emberi léleknek a hatalma. It is called tejas state of the soul in Sanskrit. Ez a
Tejas Tejas állapota It's like a sun léleknek. rays, you know. Ez olyan, mint a napnak a sugarai. And then you have a state of deep sleep when you are not even dreaming. Ezután pedig a mély álomnak a fázisa következik, amiben még csak nem is álmodunk. In that state, what happens? Ebben az állapotban mi történik? Nothing exists for you. Not this world, not any other world, not even the bed on which you are sleeping. Semmi sem létezik, se ez a világ, se semmilyen világ, még az az ágy sem, amin alszol. You don't even feel your body. Még csak nem is érzed a saját testedet sem. And then when you get up, you say, I had a good sleep. És amikor felébredsz, azt mondod, hú, milyen jól aludtam. How do you know when your senses were not working, your body was not working, Hogyan your mind tudhatod was ezt, not working? amikor se a tested nem működött, se az érzékeid, se az elméd? This is the power of the human soul, which makes it happen. Ez az emberi lélek ereje, ami ezt létrehozza. So this is the way the human soul works in our body. And that soul is the owner of this body. That's why we call it my body, my mind. Ez a módja, ahogy az emberi testen keresztül működik a lélek, és ez az, ahogy azt mondjuk, hogy az én testem. So there are two components of our human constitution, the physical and the non-physical. Két alkotóelemből áll össze az emberi rendszer, ez egy fizikai és egy nem fizikai alkotó. Now the question arises, why can't we feel the soul? Why? A kérdés az, hogy miért nem érezhetjük a lelked? The answer of it is that it is the soul which enables your mind and senses to function. And therefore you cannot feel it. It's the soul which enables your functioning. A válasz az, hogy a lélek az, ami működteti az elmédet és az érzékeidet. Ez az, amiért nem érzékeled a létét. Whatever power you have inside your body, it is because of the soul. It's like the foundation of the building, which will collapse if the soul is not there. Bármilyen hatalom vagy erő, ami a te testeden keresztül megnyilvánul, az a léleknek az ereje, az olyan, mint az alap, hogyha kihúzod az épület alól, akkor az összeomlik. Now in our day-to-day functioning, what we do? We basically concentrate on the body, senses and mind. A mindennapi életünkben mit teszünk? A testre, az érzékekre és az elmére összpontosítunk. Maybe we sharpen our intellect through knowledge, through reading. Kiműveljük az intellektusunkat az olvasáson, a tanuláson keresztül. But we completely ignore our soul because it doesn't assert itself. De teljesen semmibe vesszük a lelkünket. Miért? Azért, mert ő nem tolja előtérbe magát. It keeps lying quietly underground like the foundation of the building. Olyan csendben pihen a mi rendszerünk alatt, mint ennek az épületnek az alapja. Now that is where the fundamental question of human life comes in. Ez az, ahol belép az emberi élet legalapvetőbb kérdése. That we are not body, we are soul. Hogy mi nem a test vagyunk, mi a lélek vagyunk. And we should nourish our soul at least to some extent. És egy bizonyos szintig tudomást kell vennünk a lelkünkről. If we continue to nourish our body all the time, ignoring the soul completely, then I think we are on the wrong direction. Ha figyelmen kívül hagyva a lelket, csak a testünket tápláljuk, én úgy gondolom, hogy nem jó irányba megyünk. All the physical comforts we try, we get big houses and big cars and we travel and we want to have better clothing and better perfumes and better jewelry. This is all meant for our body. Minden fizikai, kényelmi eszköz, amit birtokolhatunk, nagy autók, vagy egy nagy ház, a ruházkodásunk, vagy még jobb parfümök, ez mind olyasmi, ami a testünkhöz kapcsolódik. The nourishment of soul comes only from one single thing. A lélek táplálása az egyetlen egy dologgal valósulhat meg. To connect it to the universal soul from where it actually comes from. Azáltal, hogy összekapcsoljuk az egyetemes lélekkel, azzal, ahonnan ered.
You see, as the things become more and more subtle and thin, they become all pervasive. They become spread all over. Ahogyan egyre finomabbá és apróbbá válnak a létezők, úgy válnak egyre erőteljesebbé és meghatározóbbá. Like this chair cannot spread all over because it's limited, it's physical. Ez a szék nem tud mindenütt jelen lenni, ez behatárolt, ez egy But fizikai water can létező. spread more because it is less solid, it's more subtle. A víz már sokkal jobban el tud terjedni azért, mert finomabb és jobban terjed. And air can spread even more because it's even more subtle. It's all pervasive. A levegő pedig betölt mindent azáltal, hogy az még finomabb. But even air becomes thinner after a point. But about space, space is all pervasive. This is even thinner than air. Bizonyos magasság fölött a levegő is egyre ritkább, azután már csak az űr az, ami betölt mindent. And something even more thinner than space is called universal consciousness. És valami, ami még a léleknél is finomabb létező, ezt úgy hívják, hogy az egyetemes tudat. Which exists in this entire universe, in each particle. Tehát ez a világegyetemben minden egyes apró dologban benne él. And which also exists in us in the form of human soul. És mi bennünk is emberi lélek formájában megtalálható. And once you are able to connect that soul with the universal soul, then you get that so-called eternal happiness. You feel contented. You don't need anything more. Amint ezt a saját lelkünket az egyetemes lélekkel össze tudjuk kapcsolni, ott belép egy örökkévaló boldogság, egy olyan elégedettség, amihez nincs szükségünk semmire. Why do we want happiness? Why? Why don't we want distress? Miért akarunk boldogságot, miért nem a feszültséget akarjuk? You know, it's a question like why the apple fell down on the ground, why didn't it go up in the sky? Ez így olyasmi kérdés, hogy miért esett le az alma a fáról, miért nem fölfele az ég fele indult el. So that was the principle of what you call gravity. Ez a gravitáció törvénye volt, ami ezt létrehozta. So there's a similar principle with human soul. Ugyanez az elv az emberi lélekkel is. The universal soul's character is, in Sanskrit they call it Sat, Chit, Anand. These are the three characters. Sat, Chit, Anandának írják le ezt az egyetemes lelket a szanszkritban. Sat means eternal, non-depreciable, existing, ever existing. A Sat azt jelenti, hogy örökké valóan létező, nem megszüntethető. Chit means consciousness. It provides consciousness. A Chit, a tudatot jelent, ez az, ami ki áramoltatja magából a tudatot. And Anand means joy, eternal joy. Az Ananda pedig örömet jelent, egy örökké való örömet. These are the character of the universal soul, and so is the character of our soul. Ezek a jellemzői az egyetemes tudatnak, és éppen ez jellemzi az egyéni lelkünket is. That is why we want joy. That's why we want happiness. Because this is the character of human soul. Ez az, amiért a békét akarjuk. Ez az, amiért az örömet akarjuk. Like character of water is to go flow towards the ocean. All rivers, all lakes will tend to flow towards river. Ez a legalapvetőbb jellemzője minden egyes folyóvíznek, pataknak vagy folyónak, hogy az óceán felé tartanak. Air wants to merge. You put air in a balloon, it would like to come out and merge into the air. A levegő azt szeretne kiterjedni és elvegyülni a levegővel, ahogy egy lufit is felfújunk. Similarly, the character of human soul is to achieve that state of joy and happiness. Épp így az egyéni léleknek a célja, a legalapvetőbb jellemzője az, hogy ezt az örökkévaló boldogságot, az örömet keresi. But why are we not able to achieve that? That is a question. A nagy kérdés pedig az, hogy miért nem tudjuk elérni ezt az örömet. Why? That is a question. If you have few minutes more, I can
talk a little bit on this? Erről a miértről, hogyha még van pár percetek, akkor én beszélnék még nektek. Is it okay? Rendben? Okay, now why we do not achieve that? Because we remain entangled, attached, entangled in the physical world, ignoring the soul. Miért? Azért, mert mi hozzá vagyunk ragadva, bele vagyunk gyökerezve a fizikai világba, és nem foglalkozunk a lélekkel. There are again 5 enemies of human being keeping us away from the union of universal and individual soul. 5 ellensége van az embernek, ami az egyéni lélek és az egyetemes léleknek az egységét megakadályozza. These in Sanskrit are called Kam, Krodh, Mad, Lobh, Moh. Szanszkritul így hangzik ez az 5 ellenség, ahogy elmondta. Kam means the sexual desire. Kam, ez a nemi vágy. We remain entangled in sexual desire. Day in and day out. Belénk van ivódva ez a nemi vágy minden nap. Whether we buy a house, we keep that in mind. We go to clothes shop, we keep that in mind. We go to perfume shop, jewelry shop, we keep that in mind. We go to buy a music, we keep that in mind. So that dominates our day-to-day activity. Hogyha szép ruhákat, vagy parfümöt, vagy egy nagy házat vásárolunk magunknak, nagyon sokszor ez a mozgatórugó mögötte, ez az, ami ural bennünket. The second is mad. Mad is arrogance. A második mad, ami arroganciát jelent. You know, we have this ego which comes in. I am very powerful. I am very knowledgeable. I am rich. Who can challenge me? This keeps giving you challenge all the time. Bennünk van ez az ego, hogy én erős vagyok, én erősebb vagyok, vagy jobb vagyok, és ez folyamatosan egy kihívást sugároz kifelé a külső világba. So we remain busy in that competition to become more beautiful, to become more wise, to become more powerful, to become more wealthy, to become more traveled. Ez visz bele minket ebbe a versenybe, hogy még szebbek legyünk, még műveltebbek legyünk, még több mindenünk legyen. Then there is a love. Love is greed. Love az pedig a mohóságot jelenti. That greed is for accumulation of wealth, accumulation of power. Ez a mohóság, ez a felhalmozására irányul a dolgoknak. And then there is moh. A hatalom és a pénz felhalmozására. Ezután pedig moh. That is attachment with near and dear, with your spouse, with your children, with your family, with your friends. Ez a ragaszkodás azokhoz, akik közel állnak hozzánk, vagy kedvesek számunkra, a családunk, a barátaink. And if all these are not fulfilled, then you become angry. That is the krodh. Hogyha ez a 4 dolog, ez nem teljesül valamilyen módon, akkor jön ez a kród, amint harag. So we remain entangled into this cycle of desires. Így maradunk bele gyökerezve a vágyaknak a körforgásába. And by very nature these desires are short-lived. They give you happiness for a short while and then they become the cause of pain subsequently. És ezek a vágyak a puszta alapvető tulajdonságok által nagyon rövid életűek. So we keep rolling into this cycle day in and day out. Így forgunk ebben a kerékben minden nap. It does not mean that we don't have to look after our physical need, no. Itt nem arról beszélek most, hogy nem kell gondját viselnünk a fizikai testünknek. Body is an essential part of our constitution. We have to look after our body. A test egy nagyon fontos része a létezésünknek, és foglalkoznunk kell a testünkkel. But only looking after body is not enough. De csak a test gondját viselni, az nem elég. That is where the problem arises. Ez az, ahol a probléma felmerül. So if we can rise above this cycle of desires, it's called trishna in Sanskrit. It's infinite. Ha a vágynak ennek a köre fölé tudunk emelkedni, akkor trishna, infinite cycle. Akkor ez a végtelen
belépünk be, Krishna. And beyond that, if we can see the universal soul and try to link with that, I think we can be on path to happiness. Hogyha tudjuk látni ezt a lelked, az egyetemes lelked, és ehhez tudunk kapcsolódni, akkor vagyunk a boldogság útján. And you women have very special role in this exercise. Women have very special role. És a nőknek egy nagyon különleges szerepe van ebben. Because you are the one who keep this humanity alive. You give birth to the next generation. Ti vagytok azok, akik életben tartjátok a világot, akik megszülitek a következő nemzedéket. And you are the one who educate the child in the real formative years. Ti vagytok azok, akik a valódi felnevelés korszakában nevelést adjátok a gyermekeknek. So if you can give some of these values to the children, the next generation could be much better. Hogyha ennek a tudásnak egy részét a következő nemzedéknek át tudjátok adni, akkor a következő nemzedék egy jobb nemzedék lehet.